Sziasztok! Ismét itt vagyok a Sócatkerti tónál, ahol a Halak csillagképe című képet készítettem néhány éve, szinte 10 méterre ugyanettől a helytől. Egy nagyon érdekes témát találtam ismét, ugyanis süllők vannak ide bekuckózva a csónak alá, és valószínű, hogy az ivadékaikat féltik vagy vigyázzák, mert az is nagy számban van itt a környékben, úgyhogy nagyon-nagyon szelidek, nem félnek az embertől. Mindjárt meg is mutatom. Úgy gondolom, hogy ezekkel nem lesz nehéz dolgom. Mindjárt hozzá is látok a fotózásokhoz, csak hozok egy kicsit komolyabb felszerelést. Lássuk, mit sikerül belőlük kihozni. Hát itt vagyok éjszaka a süllőknél. Ide kijönnek a beáramló vízhez, csak itt védik a ivadékokat. Megpróbálom megfogni egyiket. Elúsznak. Szépek nagyon.